Mónika, ők már elmentek, ő nekik majd infóként lesz a honlapon. Negyedik helyezést értek el a technológusok, István és Réka, 152 perc alatt 2 darab rókaformát szereztek. 5. Na nehogy már leszálljad. Kettőt, jössz, hogy kettőt. Réka van. Most amikor nézünk, akkor csak fogjad videózva. Többiek is helyezettek voltak. Ennek dobogóra is állhatnak. Aki érmet is kap, harmadik helyezettként a egyorúak csapat, jó halványok, Enikő, Andi és Zsolt. 199 perc alatt 5 rókával. Jól van. Gratulálok. Adjunk egy érmet neki is. Hát a felvidék. Második helyezett. Rád bízó, nem. Rókarada Róka csapat, Herceg Ádám és Kovács Péter, 128 perc alatt 5 rókával. Futottak, mint az állat. Hegyről le. És akik már bizonyára összeszedták magukat, hogy most másodikok vagy elsők, ők a Rád bízom nevű csapat, Norbert és Laci, 111 perc, 5 róka. Gratulálok. Ki is rohantatok, mint az állat. Nem. Egyébként nem. Bocsánat, 28. Nem, mint az állat. Nem, mint az állat. Színike, mire Második helyezett csapatot kérném. Te nem vagy helyezett. Második? Második helyezett csapatot kérném. Jaj. A szokásos vándorkupa. Jaj. Következő rókavadászot kéretik visszahozni. És az első helyezett csapatot is kérném. Ez mekkora kiszúrás, aki második meg első volt, annak a következőre is kell jönnie. Hát ez felállapodott. Teljesen jogos. Gratulálok mindenkinek, köszönöm szépen a részvételt. Ezek az infók, ezek fölkerülnek majd holnapra. Következő rókavadászaton esernyőket fogunk kisorsolni. Nem, multimétert, mint a békei. Meg necessert. Erőpajzsot. Köszönöm. És akkor most számunkra kezdődik a rókavadászat. Mert nekünk még meg kell keresni az 5 dolgát. Én kettőt meg tudom.